Én Áron vagyok, és itt van velem Nimrod. Sziasztok! Kellemes húsvéti ünnepeket kívánunk mindenkinek. És itt leszünk egy újabb Minecraftos videóval. És szokás szerint túlélőben leszünk. Na, Igen, és multizni fogunk. Akkor indíthatom? Igen, indítsuk. Jó, indítom. Jó, akkor indítjuk a világot, és akkor szépen Szépen. tudjád ismerni, hogy ingyen van a Craftman, meg A vízbe élettem. várjál, ingyen le lehet a Google Play-ben tölteni Igen. a Craftman, Igen. és a Mastercraftot. Igen, a Google Play-ben. Belé tudok menni, Iron Golem vagy. Igen, nagyon mindenkinek, hogy... Jé. Öcsi. Ilyati hol van? Hey, Szigetem. nézd, Iron. Mit csinálsz? De Hol vagy? Hallod? Itt van cukornál. Jó, ne üssél. jó van, tudom. Várjál, most lelöktél. De nem... Az igen 8 darab van. Várj, ebből lehetne 2 darab papír. Várj. Csak a papír az nem jó, cukrot kell ebből csinálni. Cukrot. Azért Itt a cukor, várjál, tudod, hogy megölöd a büccset, és akkor boszorkányt, és akkor kapsz cukrot. Mert cukros vagy mi? Cukros. Cukorbeteg. Cukor. Várjál, te, mi az a kő? Mi az a kő darab? Áron. Nem tudom. Nekem is ezt kell, még nekem is kell tudni, hogy mi. Nem tudom. Pelecke! Mana. Papi. Várjál, nézd! Mi az a kereszt? Mi az a kereszt itt? Itt döglött meg valaki. Gyere, nézzük! Hogy hívják összent is? Nem is kézzel kell, várj. Várj, hangosabbra veszem magam. Üss ki! Mi? De szedjük már ki! Itt egy bánya lejáró amúgy pont. Hey. De oda most nem megyünk le. Mert nincs. Nem vagyunk a fánál. Nincs. Itt tiéd lett a bazin agya, enyém a... Egy baby disznó! Az nem, az majd meg fog nőni. Na jó van. De... Mi van? Mondom, ki... Én utálom izéni. Már én is. Én full hangom vagyok. Én is most. Akkor elsőnek is kell egy crafting table. Kicsi hangos vagy. Álljon. Na akkor... Cukorból... Oké, van 2 cukor. Én pedig még mindig vágom a fát, várja. Akkor Kicsit első... betarkabra, mert idegesítő. Várjál, csinálunk kőt. És akkor... Ezéből... Ebből a csinálunk... Zombit... Anyád! Zombit hallok! Én is amúgy. Várjál, ebből kibányászom ezt a... Abban nincsen semmi.
Nézzük Te már. úgy hallom, hogy a szomszédban bőg a kutya. Te is hallom. Úgy hallom, hogy a szomszédban bőg a kutya. De várj, hol egy a kereszt, amit találtunk? Ne keres. Gyere, itt, ez volt az, gyere. Hol vagy? Ez volt az. Na várj, én csinálok magamnak egy csákányt, várjál. Várj, Egy meg... darabot. Én kiszedek mindent. Anyád, zombi. Engem nem érdek, én megyek le. Te. Szén. Te fa izével is ki lehet ütni. Tudom. Várjál, két baltán van, az egyiket odaadom. Hallod? Igen. Valamilyen blokkot. Hozom. Nagyon közel. Ennyi blokkom volt. Ó, 9 homok, annyi bőven elég. Vicceltem, jó van. Hello. Zébabu. Hát itt már. De várja, úgy akart, hogy Hol a kardon? 2 ásom van. a zombi nagyon közel van. Várjál, ebből lehet csinálni külcsákányt, he. Várjál, külcsákány. Hány botom van? 10. Csákányt azt Nekem 5. nem tudok csákányt csinálni. Itt egy mag, meg egy facsemete. Crafting table. Anyád, idegesít ez a hülye. De hallod, nem tudok külcsákányt. Még van 3 kövem. Abból nem lehet. De a kardot azt lehet. Tudom, de abból nem lehet. Nézd, menjünk. Nem fogy, mert te nem abból a kőből csinálod. Akkor fölösleges volt. Nem olyan, van egy kikardom. Akkor szerzek másik fajtát, ha ez neked nem tetszik, játék úr. Szél már megint. Még szél. És eltűnt a fám is. Hát nézd, az én már kaptam a hülye. Elveszett a kardon. Nem lehet kiütni. Így ez a bedrock. Akkor most felépítem magam. Ebből a rosszeret. Arra ilyen blokkom még van. Még van ilyen blokkom. Ebből is nagyon sok van, még van 2 földblokk. Nem egy kis tokin. Haver, te meg merre a mókusba kújtorogsz? Írtam valamit. Jó, az jó. Nem, ez baj. 6 darab van. Gyere, inkább menjünk bányászni. Hallod? Nem is egy zombi, 2 zombi. 2 zombi.
vedd fel a rohadt... Vagy egy gyerek, még kis rohadt. Add a rohadt húst. Ott van vas. Enyém a vas. Bár nem, de bármelyik kéne szedni. Én leszek az ércfelelős, oké? Te megkeresed nekem a ércet. Rosszul írtam. Várjál. Az első betűt rosszul írtam, bocs. Niro, én egy nagyon-nagyon veszélyes mobot hallok. Tud íjazni. Alattam van talaj, van. Nincs alattam talaj. Valamilyen... Közel. Hol van? Nagyon közel. Hello. Van. Jó van, nem baj. Te leszünk a bányába. Jó. Hallod? Ezt vágod, hogy